Berobban az RTM szint, baszunk mindent, hogy valamire vitted, az csak egyedül hitted, mert nincsen pénzed, hogy csinálják klipet, a szinted az kis, de te nem érsz el minket szerinted. Leszophatom a neveteket, mi vagyunk a jobbak, hiába küldöd a leveleket, mit akartok, gyors soromba verem el a feneketek, facekba repel, mindig ez a csepeli fenegy. Ez a peleke beteg, de nehogy belega vagy öld meg. Basszom az edét, amely csak vered a faszod. Gyűlöm az a füzetedbe, de nem meg akarod. De itt keresd a szörem szigetben, nem ezek azok. Hiába szapul a sok szerencsétlen, hogy valaha is utolérnek az felegységgel. Ez pacek, szavamat holja meg a világ. Pénz, pinát, nem nyitok vitát. Pörög a nyelpattan a beat, meg csavarom az alapot. Nem láttam még ilyen három pacek alakot. Miért rövök testvérem az RTM a csapatom. Vegyekből baszatom, mert nekem oda basz a flom. Csónap behallották a nevemet. Itt van a brigádom, amit téged betemet. Határokat feszegetnek ezek a gyerekek. Neve meg és kapják dobeti veremek. Követem, hogy ki vagy, nem vágom a neveket, a magas fajta verebek rágott a meleget. Én vagyok a tükör, ott veletek szembe. Ha kimondod a nevemet, megjelenek benne. TM mikrobog a pályán, hol veszett a vérem és rúgog az AK. Hol ugrik a pitbull, mert verebek vagytok. Ha ellenünk jöttek, akkor dobom a pakkot. RTM Grow Food 2015, itt már mindenki mindenért mindenre köt. Mutatom a fejetekben, hagyd a kör. Most én vagyok az, aki látok itt kör. Évek óta azt hallgatom, hogy az RTM-nek vége is basszatom. Hogy mit beszéltek, nem érdekel, mert te még a felét sem érted el. Annak, amit én elértem, akkor minek ugat ember, hát nem érte. Érdekel, hát nem nagyon, még mindig a szátokba a szarcarom. Magyarázd meg, miről szól a nóta, mióta hallgasz te idióta. A fanom vagy, hát én nem eszem meg, te a címét se tudod, egyik lemezemnek se támadnál. Csak rájössz majd, hogy naptöltények félosztál. Az ország minden pontján rész hallgatják. Zsebre vágtuk már az egész rap pályát. Még mindig támadnál. Csak rájössz majd, hogy naptöltények félosztál. Az ország minden pontján rész hallgatják. Zsebre vágtuk már az egész rap pályát. Na itt vagy Borát, itt vagyok vérem. Sikereket testvérem, lájkokba mérem. Hallod, mit beszélnek? Persze, hogy hallom, mutatnak a kutyák, de Nordett a rangom. Azt mondják, tele vagy bátyja. Akkor miért nincs egy forint csak pénztárcámba? Azt mondják, tele vagy ebből. Persze, fizetem az ásvány, fizet ki zsebből. Takad a vonal, mert sok a hazug. Tettek nincsenek, csak üres szavuk. Irigyek ránk, mert nincs a hasznuk. A madarakat kettelénk, hazapasztunk. Fel a kéz, lássuk RTM-re. Nézzétek az életünk elképedve. Ha nem tetszik a képünk, nyard meg a kajtó. Kártyás a fülke, tedd el az apró. A futószalag mellett állok, gyártom a szavakat, pörög a nyelvem, mint egy helikopter. Lekezeltem az RTM-mel, küldöm a dalokat szeretettel. Mindig az igazat, akit tagadottak, az hatalom el. Hatalom ellen verem a lakatokat fel. Szafatok a szavatokat, tettek eszemben. Mit érdekel? Mit érdekel, hogy mit énekel a soknak baszak a csira? Mit ézek előtt, a kalapom emelem. A többi törmelék meg letérdepel. A szöveg okozta a fokozott láz, amit ezekkel a tagokkal oda teszek. Szorosan kapott a zene szeretete a felekezetemnek, fel a kezed. Még mindig húzom a szekeret, a kibaszott vérem hajt, de ha fölém nő az éjjén, akkor sem leszek, aki éhen volt. Négyszer már megmondtam, hogy nem lesz top, mert te megtorfasz. Itt egy pitbull sem volt még fas, a panel a blokkon még mindig tart. Sőre töltött szókor a fény, testvérem voltál, de nem kell, hogy én. A szakadék köztünk kurvára mély, mondtam, amíg én itt addig ne remény. Slimatba járunk és sok terát várunk, a penga az éles és mered a számunk. Beveszed a kárunk, ha nyújtod a kezed, igazi zenét, úgyis csak mit csinálunk. Csak rájössz majd, hogy naptöltények félosztál. Az ország minden pontján rész hallgatják. Zsebre vágtuk már az egész rap pályát. Még mindig támadnál. Csak rájössz majd, hogy naptöltények félosztál. Az ország minden pontján rész hallgatják. Zsebre vágtuk már az egész rap pályát. Még mindig az igazit hozom, a szekerem évek óta tolom, mit szúrja a szemetek a slágergyármon. Pár rajta már kevlár, innen nincs vissza, úgy csak előre. A cél mutas jobban, te nél itt az All-Stars 4 ellenünk felállni. Ha nem érdemes, igen, jól hallottad, Sean RTM-es. Tudod te jól, neked a fejedben van, miért adokba? Kérdezed, mi van ez a brigád itthon, a legnagyobb, az igig megyek, mert gyilkos az iram. Meleg a szettem, úgy teszem a rappem, hogy érezd, mindez szavamat tettem, te férek. Pofon a szakmának minden sorom, hogy nem vagyok toppom, én magamat hozom. Felterelem a birkákat, összedöntsd el, hogy összem a csúnya lesz öccse. Minden lépésed biztos, ez kőkemény valóság, tiedek hígfos, az biztos. Teszek rá ki a sztár, mert a mikrofonokból basszol a szár, mint a lendület, totális katasztrófa. Az RTM nettek meg akasztófa. Hogy mikor kezdtem, nem tudom, hogy merre tartok, azt vágom. Ez a gyerekkori álom felpörget, teliben vágom a mikrofonom. Egy életem van, kihasználom, a slágerlistát kipipálom. Nagyobb az üdök, mint Mike Tyson. Az egész szakmát kicsinálom, kritizálom a zenéteket. Fasztok másolod az RTM-et, a fejedbe verem, hogy megtanuljad a bandámat, ne szapuljad, ne vaduljak, ezt akarod? Ezek vagyunk, vadállatok. Tanuld meg köcsög az alázatot, de könnyen megesik a családbaszon.
Old school vagy new school, az RTM-el nem pusztul. Engem nem érdekel, hogy sláger vagy nem, az igazat mond vagy pusztul. Hogy megúsztad élve az elmúlt 5 évben. Nem értem révben, de nem úsztam vérben. Nem ez a vége, de nem esek térre. Televágok, még pedig belesek ére. Kiszórok még párat, mert hosszú még a játék. Ha kell keresztbe repellek szét, én leszarom a másét. Kinek mit mutassak, fakkot vagy békét. Mindegy mi a vége, ha bekapod a végét. Támadnál, csak rájössz majd, hogy naptöltények céloztál. Az ország minden pontján részt hallgatják. Zsebre vágtuk már az egész repszakpár. Még mindig támadnál, csak rájössz majd, hogy naptöltények céloztál. Az ország minden pontján részt hallgatják. Zsebre vágtuk már az egész repszakpár. Az RTM osztázni, nem ismer az ország minket még. De ha elkezdjük egyszer, nem állunk meg soha testvér. Amíg élünk, nyomatjuk nektek a zenét. Mi tudjuk mi az, ami nektek kell. Hiába ott egy-két netgangster. Húzz a picsába innen, ha nem tetszik neked, hogy elértem valamit a rappemmel. Mindenkit megbasz az RTM, ezt láthatod te is ma testvérem. Nem havész, így nyomunk, itt akadni kell, a besztek velük vannak egy zenében. Ha halk a zene, majd én baszok rá, hogy mit mond a szomszéd, szarok rá. Hogyha gondod van ezzel, segesbe bátran, kint a neve maga, mi vagyok. Csá! Mert túl nagy itt a tét, ellenfelek lett a név. Ellenfelek az a név, ami biztos hallasz még. Velem vagytok, velem lesztek, ha nem állok le, ha már belekezdek. Ez az érzés elkap és el nem eresztek. Én fogtam a rappem és felvettem ezt. Paraszt a brigád, új van a baby. Lucifer hívott meg minket zenélni. Hoztuk a tizet, meg basztuk a fület. Kére solovat, csak utána güget. Senki a sorban, túl lesz a porban. Fillére zsebben, előre szóltam. RTM a tanod, a felretírások krónika. Beveszünk a buliba, filléres itt a muzsika. Hullájnos a sztály, tehát van marad a sok száj. Kalasnyikov, AMG-es osztály, Django, szövegem szed szét, mit akarsz még, gyere velem, mutatom a tényeket, én lehullelom a fényeket, mat fekete Air Force One, mikor jövök, akkor mind megtorpan. Te meg kérdezed mi az? Itt a Nature Born, Real to Kill us. DT Kill, film, DVD, yeah, jöttem a CDK, a HK Hero, GI, eljut a szavam mindenfelé, felé, amikor mindent felé, mondd, hogy elég, sok a szemét, itt nincsen tét, és nincsen fék. Apuval készítettünk egy ilyen szalmazsákot, egy ember mélyetűt, azt körött, azok gyakoroltam. Jó van, ötkösöm, büszke vagyok rád, üssed azt a zsákot, de közben menjél rá, hallgass az RTM 4-et, Mr. Ütri Pasta, RTM hoztál szlét, jó! Minden pontot rám, de elkentem már a szádat. Úgy megyek én, mint a Dre, ez az RTM 4, meg a B-vel a Z, sok lett a gani, kevés a money, mondjad már nekem a szobor laboré, ha veretem a tempót és megeszem